Kapsz, ahol a cső életre kell, minőségi munka, ami nem veszhet el. Polietilén, polipropilén, mezőhegyen, ami megheged, hogy bőrki legyen. Ivóvízgáz vagy csatorna rendszer, azért gondoskodik, hogy javítani nem kell. Rosszamentes csövek, szakszerű hegesztés és kész, a mesteri kivitelezés néz. Transzportos, hatékony minden projekt, az egy korsz mindig ideális megoldást teremt. Legyen ipar, mezőgazdaság, bármi cél, a hegesztett műanyag csőrendszer él. Ahol a cső életre kell, minőségi munka, ami nem veszhet el. Polietilén, polipropilén, mezőhegyen, ami megheged, hogy örökké legyen. Ivóvízgáz vagy csatorna rendszer, az ekot gondoskodik, hogy javítani nem kell. Rostomentes csövek, szakszerű hegesztést és kész, a mesteri kivitelezés néz. Transzportos, hatékony minden projekt, az ekot mindig ideális megoldást teremt. Legyen ipar, mezőgazdaság, bármi cél, a hegesztett műanyag csőrendszer él. Gyors, pontos, hatékony minden projekt, az egy korsz mindig ideális megoldást teremt. Legyen ipar, mezőgazdaság, bármi cél, a hegesztett műanyag csőrendszer él. A műanyag csőrendszer él. A csőrendszer él. Csőrendszer él.